2 nap múlt el konfliktus megoldó tréninggel. A gyerekek most elmennek haza, és történik, ami történik. A mester mennyire elégedett ezzel a 2 nappal? Mit lehet egyáltalán 2 nap alatt megtanulni, kinyitni? Pontosítás, konfliktus, prevenció, megelőzés volt. Hál' Istennek szlovák-magyar konfliktusok véresek nincsenek, de a prevenció, a megelőzés nagyon fontos. Ami itt történt, azt elmondtam a gyerekeknek és a tanáraiknak is, nem is tudják fölmérni ennek a nagyságát és a fontosságát, amit csináltak itt ez alatt a 2 nap alatt. Szlovákok magyar, magyarok szlovák nézőponttal ismerkedtek meg, és elkezdtek beszélni a saját álláspontukról, de aztán ugye a szerepjátékokban az is feladatként kapták, hogy a másik álláspontját próbálják megvilágítani. Egy borzasztó komoly lépés. Nagyon mélyen megemelem a kalapon mind a 2 fél előtt, tehát szlovákok és magyarok előtt is. Csodálatos dolgokat csináltak. A probléma azzal van, és azzal szokott lenni, amit a bevezető kérdésben említettél. Mi van akkor, ha hazamennek? Ez egy ilyen kivattázott, laboratóriumi körülményeknek tűnik az ilyen, mikor 2 nap elvonulnak a világtól, és a fiatalok szeretnének egymással normálisan jól élni, és jól érzik magukat egymás között. Sokszor szerelmek szövődnek, barátságok alakulnak ki, nagyon jól érzik magukat, és aztán hazamennek a realitásba, ahol otthon felnőttek, és a többiek, akik nem voltak itt, elmondják általában nekik, hogy micsoda naív, micsoda gyerekes dolgot műveltek, amikor azt hitték, hogy ezeket a dolgokat így meg lehet oldani. Pedig nincs igaz a külvilágnak, ezeket a dolgokat csak is így lehetne megoldani. Persze akkor, ha a szlovák rádió magyar adásán kívül itt lenne a Kossuth rádió, itt lenne a pozsonyi szlovák rádió, és tudomásul vennék ők is, hogy ezt az ilyen eseményeket, ilyen látszólag aprócseprő 2 napos diáktalálkozókat igenis közhírré kell tenni. És el kell mondani, hogy volt bennük annyi bátorság, meg kell hozzá nagyon nagy bátorság, és felkészültség, hogy ezt végig tudták csinálni. Szóval attól tartok mindig egy kicsit, amikor ezek a gyerekek fölülnek az autóbuszra és hazamennek. Roma tréningeket végeztem nagyon sokszor Magyarországon is. A gond mindig akkor volt, amikor hazamentek, és szembesültek azzal, hogy a világ sajnos nem ilyen, mint ahogy ők azt elképzelték. Ugyanakkor itt a tréning második felébe 4, majdnem 15 perces produkciót láthattunk, amikor eljátszották a gyerekek a történelemnek a konfliktusos részeit. Teszem azt az 1848-49-es forradalmat, vagy pedig a reszlovakizációt, illetve a magyarosítást kellett eljátszaniuk valamilyen formába, és bizony sor került olyan jelenetre is, amikor az egyesült orosz, szlovák és osztrák erők megverték Kossuthot, illetve a magyar nemzetet, és ezután kellett szavazni a produkcióról, tehát konfliktusnak itt se voltak hiány. Nem voltak hiány konfliktusnak, és ez a módszer nagyon-nagyon jól működik, ezt higgyék el nekem. Ezt az újítást még kanadai éveim alatt vezettem be, amikor tanítottam a Carleton Egyetemen, és azt mondtam, hogy számomra nincs szükség. Én nem szeretem azt, ha a diák feleltetés címén, vagy feleltetésként előhúz egy papírlapot, és felolvassa azt, amit otthon kiedzetelt magának különféle lexikonokból, sokkal izgalmasabb, sokkal jobban megtanulja, sokkal jobban átérzi ezt a dolgot, ha pszichodramatikus eszközökkel eljátsza, mint itt. És megmarad a fejébe, és át tudja élni, hogy mit jelent az, amikor valakit megvernek, fölakasztanak, megrugdosnak és megszégyenítenek, hogy nem mindig az a jó álláspont, vagy az a jó pozíció, amikor én vagyok a győztes, és minden dicsőség az enyém, és közben ott látom a megalázott embert a másik oldalon. Nagyon szépen, nagyon felnőtt módon játszották el, és azok, akik kintről nézték ezt a drámát, ugye mert 4 csoport volt, 4 dráma volt, ezek gondolom nagyon sokat tanultak azokból a játékokból is, amit ők maguk nem tanulmányoztak egyébként. És amit a tanítók a végén, a pedagógusok műveltek, közöttük volt egy-két nagyon érett, nagyon felkészült és nagyon empatikus megszólalás, és nagyon kívánnám, hogy az ilyen hangok tényleg erősödjenek fel Szlovákiában is, Magyarországon is. Az olyan önkritikus és olyan önvizsgáló és empatikus hangok, amit itt hallottunk egy szlovák tanárnőtől, és utána rögtön egy magyarországi tanártól, 1848 kapcsán mondjuk, ahogy el tudták mondani, hogy a másiknak igenis joga volt, igenis igaza volt, ahogy föllépett, igenis együtt lehet vele élni, lehet támogatni az ilyet. Az ilyen technikákon, az ilyen pszichodramatikus játékokon keresztül nagyon-nagyon sokat
lehetne tanulni egymás történelméből, nagyon empatikus módon tudnánk viselkedni, csak nagyon sok ilyen alkalomra lenne szükség, és arra, hogy a külvilág, még egyszer mondom, fölfigyeljen erre, és tudja értékelni ezt a dolgot, hogy ezek a fiatalok itt voltak, saját maguk is elhiggyék, hogy ez az útja a megoldásnak, nem pedig az, hogy egymás fejére öntenek mocskot, mosogatólevet és stb., hanem ez, amikor nyugodtan együtt kaparásznak a múltba, és kiveszik azt, ami használható még benne. A Gócs Attilával a tréning legelején készítettem egy interjút. Ő akkor úgy fogalmazott, hogy két véglet figyelhető meg a szlovák-magyar kapcsolatok terén. Az egyik az, aki arról beszél, hogy a mindennapi egyszerű emberek szintjén semmiféle konfliktus nincs. A másik viszont a politikusoknak az állandó konfliktus keresése és az a konfliktusorientált politika, ami zajlik. Illetve ő beszélt egy harmadikról, hogy végül is ott a háttérben valaminek zajlania kell, valaminek lennie kell mindezek mögött is. Huncsik Péter hogy látja a szlovák-magyar kapcsolatokat, illetve a szlovákiai, szlovák-magyar és a szlovák-magyar kapcsolatokat 2011-ben? Először is a Gócs Attilának gratulálni kell ahhoz, amit csinált. Ez egyáltalán egy provinciális és nem egy vidéki teljesítmény, és nagyon jó lenne, ha a Gócs Attila példán nagyon sokan tanulnának a példájából, és merítenének tőle, és hasonló jellegű aktivitásokat a határ két oldalán egész a keleti határig, illetve Pozsonyig csinálnának szlovákok és magyarok, illetve a nagy dolog ebben az, hogy valóban ebben mi kisebbségiek vagyunk nagy előnyben. Az egész 2 nap tulajdonképpen arról szólt, hogy nekünk, kisebbségieknek, akiknek mind a két nyelv ment, és mind a két történelmet, és mind a két népnek az érzésvilágát egy kicsit ismerjük, a sajátunkét is, de a szlovákokét is természetesen. Milyen óriási előnyben vagyunk a szlovákokkal és a magyarokkal, a tiszta szlovákokkal és a tiszta magyarokkal szembe, mennyivel flexibilisek vagyunk, mennyivel jobban tudunk idomulni dolgokhoz, mennyivel gyorsabban feltaláljuk magunkat egy ilyen helyzetbe. Ez az, amit szoktam mondani, hogy nem kell szégyenkezni a kisebbségi létért, és a kisebbségi szemléletmód, ami a kérdésedben volt, például a szlovák-magyar feszültségek kapcsán, a kisebbségi szemléletmód sokkal hasznosabb és hasznosíthatóbb lenne, mintha tiszta magyar, illetve tiszta szlovák szemmel vagy szemüveggel nézzük ezeket a dolgokat. Ha a szlovákiai szlovák és a magyarországi magyar álláspontot egymás közelébe engednénk, sokkal kevesebb közös nevezőt találnánk benne, mintha egy kisebbséget is a közelébe engedünk a dolognak, aki nagyon sokszor olyan hasonlóságokra és megegyezésekre hívja fel a figyelmet, amire sem a magyarországi magyar, sem a szlovákiai szlovák nem gondolt. Szóval ez a lehetőségünk és ez a szerepünk megvan, és azt használni kell, úgy, ahogy Attiláék használták, ahogy a fülekiek csinálják, ahogy mi megpróbáljuk Ipolyságon csinálni, és ez legyen egy fölhívás keringőre a többi határmenti településen működő tanároknak, pedagógusoknak, intézményvezetőknek, hogy igenis van helyünk ebbe a játékban.